Elküldték aludni. Ultra kill. Humiliating defeat. Az fasza volt. Olyan nagy bolondok, hogy azzal meglátnak titeket a büdös faszotokban. Eljezik a fejeteket, jó? Milyen póni kell? Rózsaszín jó lesz? Nagy villámmal az oldalán? Bolond, mondhatok valamit bolond fejű. De olyan bolond. Csillamfax láma póni, vagy mi az? Az. Bazd meg, te olyan bolond vagy, hogy még egy asszony is elszídelne. Elföldelne? Azt temetésnek hívják. Már bolond, anyádat belesikálom a vécébe. Ha ezen nem Az lesz munka. 3000 nézettség, akkor semmi. Várjál, bolond! Anyádat le is pisilek. Jó, van, megkapod a pónit, ne haragudjál már ránk. De direkt volt ez. Bazd meg! Összegyűjtünk a... Én nekem nem kell. De jó lesz az, a magyar fánszerver, akik most játszanak, összegyűjtenek neked egy pónira, csak hogy nehogy fogyatékos legyél, meg idegbetegre felni. Megveszünk a Tesco-ban neked szépen, nagy villámjelet rárajunk, azt jó van. Beleadom 10 000-et. Jó lesz? Merek utána. Lefedeztél, ügyes, hogy kisgyerek? Itt van Laci bácsi. Itt van Laci bácsi. Jaj, gyere ki, gyere, nyom. Úgy van, hogy egy. I'm the paramia. Bolond! De legalább felvettem a bombát. Csá, Laci, mi újság? Semmi különös. Iszunk ma. Nem volt te pisi. Pálinka. Na, az jó, én jégerezek, meg sör. Gerezzé magammal. Szabon Headshot. Multi-kill. Headshot. Headshot. Szia, Niki. Szia, Niki! Bolond. Dugulj már el, takony geci. Nem az anyukád az. Takon geci, az meg anyádat. Nem az anyukád. Nyugi. Akkor... Még ha érteném is, mit mondanám úgy. Köszönöm. Elsőnek tanulj meg beszélni, te hülye. De most te bolond. Neki nincsen anyateje, nincsen tej, nyugu. Hol van? Kinírom. Anyut se szerette, szerencsétlen. Tényleg kirakjátok YouTube-ra? Hallod, Laci, inkább ugyan meg egy fele. Remélem. Ja, az lesz. Hello! Linket. Red Bull, ne legyen olyan hosszú, csak akkor meg tudod vágni. Ez oda fogja ütni a bosszúnéjét is. Multi-kill. Hello, Emerald! Küld el, hallod, azt már kirakom. Nekem is küld már.
Küld már nekem is! Küld már nekem is! Headshot. Nekem is küldesz! Jó! Küldjük a pólit! Küldjük a pólit mellé! De nekem adni! Hallod, Razer, inkább helyette csináltak volna egy kis széket. Azt legalább fel lehetett volna rúgni. Ja, Istenem! Én már boxolom! Már tegnap boxoltam fel egy... Boxolok! Tanulok még boxolni! Szoktatok szívni a spanokkal, mi? Mosás. Razer! Bocsánat! Jó spangit el szoktatok nyomni azért. Pick up your weapons and Egy csík, két csík, három csík, meg mellé egy spang, meg viszki, az hat szólja. Így túlhat a buli. Kinek mi a csatornája neve? Mi osztott? De ne jöjjed már, mert ott jövök. Jó van már, Csibaba. Talán... Na, mondom, hogy ott jövök. Te vagy a pitbull, mi? Overkill. Én mondjátok valamit, Csibaba. Tele van a téren, terror. Mindenki a térre. Bazd meg. Inkább olyat mondják. Hogy elhúztak?